hülyeségből, csak sokszor ilyen vicces érted. Össze van kötve a két fiók. Jó, mondjuk a Ubisoftnál vannak ilyen hülyeségek sokszor. Mert ott van a másik is, amit végigjátszottam. Ezzel fel kell csatlakozni egy szerverre. Ha több idő az, még felcsatlakozik egy ilyen nem tudom milyen hülye szerverre, hogy vásároltad a játékot. Hát szerintem másképp is meg lehet oldani, mint hogy betölti maga a játékot. Na jó, várjál, hol vagyok? Ja, küldök invite-ot. Oké. Azért itt is igénybe veszi a processzor. Az itt is... nem az adrenalin kártyánál is. Azért csak használja a processzort is. Mert úgy adjuk kell, most 50%-on dolgozik a proci, de akkor itt is kell a proci. Elküldtem az invite. Okay. Neked mennyire beszél most a procit, vagy akkor vetted fel játék közben? Azon vagy, hogy nem néztem, csak leesett a CPU megahertzre, mert felment a voltja, de nem látom, hogy mennyit használ vele kifele. Izénél meg tudod állítani a, hogy hívják, nem? Mi az itt? Már itt bejelöltem valamit. Ó, az jó sok. Az MSIF-től be tudod állítani, akkor most mennyit el. Most nézem meg, hogy kéne állítani. Ott van egy CPU voltage, a fogyasztás, azt az egyet állíts be. A setting. A voltage megvan. Vagy a watt, ne, a watt, vagy watt, vagy hogy írjam el. Bemész, hogy mennyit ad az MSI settings, de ki kell pipáljon. 100 valamennyit teszik? Igen. Várj. Akkor processzor, hogy hívják, processzor capacity, de azért durva, hogy mennyivel kisebb a fogyasztási különbség, mert nekem most ilyen 50 vagy 45, 48, 50 watt körül fogyaszt. Nekem több. A processzor temperatura az nem érdekel. Processzor usage. Az a kihasználtság. Igen, de az... Clock. Ja, a clock. A clock az csak az órajelet fogja neked mutatni. Én a fogyaszta, vagy izé. Vagy a clock, vagy a clock, a clockot akarod nézni. Ja. Nem, megvan a megahertz és a watt, tudod, ki van tüntetve. De a capacity nincs tüntetve. Anyádat keresel te itt. Itt van, mi a szar ez? Ki kell pucolni? No, mi robbant fel? Valami felrobbant. Na mindegy. Várjál, már itt van egy izé, megcsinálom, mert kurva anyádat. Ugye, ott van mögötted. Ránk szól, Roks. Ránk szól. Van még egy fent a tetőn, az ott van meg. Oké. Kifogy. Ott valamit dobott. Igen. De neked az a, hogy hívják, az a, ami van neked a hűtőd, mondod kit. De az nem csak a hőfokot tudod állítani, azt tudod állítani a processzorfogyasztást. Nem szedted le, mert az Asusnak van direkt ilyen szoftvere, hogy tudod testre szabni magának a hűtő, hogy néznek ki, mit jelenítsen meg. Nem néz próbál? Tudod sose? Nekem úgy van, de úgy van téve.
De azt be tudod külön állítani, hogy volt így is, hogy mennyit teszik olyankor. Vagy a volt így, vagy mutassa meg a hercet, a terheltségét, és azt is tudod. Itt van egy csomó loot. Meg a herc az be van téve nekem a processzornak a mennyisége. Tudod te? Hogy mennyi procentben van felhasználva a processzor. De azt is be tudod állítani, hát vagy tudtam már kell legyen. Nem mindegy. De nem az MSI-ban, de az izének mondom, az izének már szokott lenni még ilyen, amikor az a digitális vízhűtőd van. Mert kijelző. Tudom. Milyen? Ott van nyersanyag már. Mert egy kijelöltem, nem tudom, hogy be tudok menni, vagy nem tudok bemenni. Nem akarod menni a tankerhez, mert ott van missziót. Várj, egy kijelöltem itt valamit, azt hiszem lehet, várj, oda megyek, mindjárt elmondom. De csak hozzám. Oda menjünk a tankerhez, igen. Azt jelöltem ki. De hozzám, vagyok itt egy GR. Megyél. De azt jelöltem ki a tankért. Várjam, itt van valami. Hopp, itt van bent egy táska. Már megint bugos a játék. Ja, itt van a táska? Várjál, még itt van egy, hogy hívják, mindjárt kinyitok neked, várjál. A kapcsoló. Én kell lőni valamit. Jó, én megvárom. Még megtalálom. Hol van a kapcsoló? Ez a pálya, ez bugos. Maga beragad a gépfegyverre. Megvan. Ha. Vácsát egy másik képegyben. Ja, nem kell, mert elővedve nem mindig csinálja, ritkán csinál. Akkor csak egyszer nyomod meg. Oké. Nem mindig. Várjál, csak lesz egy pár fegyó, egy pár csír, ez mondtam, hogy tudom működni, ez nagyon jó. A... Ne sikesső. Itt is szar idő van a játékban, mit kint. Jaj, várjál, hogy kell már lökni a francfényére. Hát mennyi van az inventory? És Az a baj, ne? Itt van. the times. Share. És volt még egy lemez. Itt van. És pont az a jó fajta item, ami neked kell, vagy amit én használok is. Na, majd felszerelem. A Tickle Change-et, a Tickle Damage-et én úgy használom ebben a kettő kombóval. Na, valami hasonló nekem is most beállítva. Critical change, már valami erre a felszerelésre, hogy nagyobb legyen, minél nagyobb legyen. Na, itt vagyok a, nem tudom, szerintem Battle Station. Tankerhez, nem? Ja. Inventory full. Tudod ezt hogy Jöttem, már megcsináltam én még. Már itt van a... bár a cikét magasabb, nem lehet, csak story módon. Nem baj, jó a story mode is. Story mode. De várj, miért nem engedni most elindítani? Hogy mondod? Mit te tudsz megcsinálni? Van a mission mode. Ó, de lehet állítani. Én tudom állítani. Át tudtam állítani. Heroinra állítottam. Porosra. Heroinra. De várj most miért? De várj most akkor mi történt? Ja, újra? Na. De most akkor... Start mission. Rányomom, hát de várjál, most nem értem. Igen, Itt ez most a másik játék, egy main játék, Chelsea. Ez a féle... Mert nem megint elindítani. De nem megint... Most már megyen. Megyen? Igen. Van egy kicsit, hogy változatát, hogy mindig a... Kaszkában nem megy, csak a te hangod. Jó is szerintem. Vagy nem jó is? Nem jó is. De most biztosan indult a misszió? Igen. Na, beállítottad magad? Mi ez a kötélfel?
Én beszélek, várjam, elő valamit pityva itten. Az anyja pitysáját hogy lehet ilyen ködbe? Én nem látom. Valamelyik nyomorék meglőtt. Beszélek, hol beszélek meg? Beszél? Én beszélek, én minden nap. Ja, itt van, ja. A köcsög itt elbújt az autó mellett, igen. Hát az audiobálisban a mikrofon, a izét, hát vagy nem tudom mit izélnek, hát. Hát a hangzótokolom be a kocsát valami. Hát mi a fasz? De várjam, itt van mögöttünk valaki. Hát a dolgot az a zónában jöttek. Ganék. Hát nem mondom. Nem tudom, hogy várják. Hát nem, ők jöttek ki maguktól, baby, hát nem csináltam én semmit. Nem lövöldöztem, itt voltam egy izé mögöttünk. Volt egy nyilas. Robin Hood itt volt, azt töltem meg. Ja, van. Megdörül. Kikergetem az autó mellé. Semmi bajod nem lett, vagy van-e? Még az eszi a golyó, kurva anyja. Meghaltál, várj! Hát baby, megkúrta. Hát akkor nem tudom, hogy most mi van tényleg, mert én hallok, jó? Ja, hát lehet ki, bazd meg. Nem tudok hallani semmi. Már nem a hónap. Már annyian lőnek rá, nem tudom, hol menekülj rá. El lehet ide mászni. Pillanat, várjál, annyian vannak. Pillanat, ne. Hát van még ez a nyomorék megöl azt. Hol van? Ja, itt várja, meg mindig van egy rohadék. Pillanat. Ó, még ezt a... Jaj, nem ugrod, ne alját ugrod az autóhoz, várjál, mert annyian jönnek rá, hogy... Nem tudok oda menni egyszerűen. Mondom, csomó van, itt vannak, ezt életem hagytam volna. Egyszerűen annyian jönnek rám, ahol levakítottak. Nagyon sokan voltak. Azért mondom, hogy feladok én, mert nem tudok, egyszerűen nem tudok oda menni. Annyira van. Jó, van én pont, hogy izé meghalt. Küldtek egy csomó... De akkor miért nem csináltad el, én ezt elmettem itt egyedül. Az a bejött a keresztül kerülök. Hát egy tapsz. De annyi, te is már Hogy menjél, vagy mondta, hogy sokan van. A franc vinni el.
Nem tudok újra respawnolni, vagy mi az Isten? Tehát van ez a nagy X itt dögöltem meg. Deadlock is. De mi nem tudok respawnolni? Select respawn. Itt, nem? Itt. Nem enged újra respawnolni. Még egy plusz mostan. Mondom, nagyon sokan jöttek ki. Pontosan. Vagy? Csak beszélj már. Hát én beszélek, baby, eddig is ide folyamatosan beszéltem, nem tudom, de szerintem te állítsd azt a tát, hogy a... Tényleg nem tudom bejtolni a mikrokombatból, hogy jákkal. De te hogy hívják? Megcsináljuk, azt utána beszélünk, nem tudom, mit hallasz, te hogy hívják, ott állítsd be, szerintem neked a... Jaj, szaladjál, ez a karakter sokszor. Mi a... Semmit nem lát, azt elhúz. Mi az anyától? Szányok... De miért vakul most ez? Mi az Istenet? Non-stop elva. Te mondtad a legnehezebb. Valahogy túléljél. Mindjárt nincs lőszerem. Már mindjárt feltámasztam, csak leül. Tudom, hogy dögöl. Rohagy meg! Menj már innen! Itt van pont mögöttünk. Ja, lement már róluk. Jaj, dugd már! Ja, megdögöl. Van még egy, ugye, vagy kettő van? Igen. Ja, az meghalsz, megöl. Itt van ez a nyomorék. Nyomok neki gránátot a sergébe. Jó, megdögöl. De ott valami jó. Még nem itt vannak volna, és vannak kijönni. Csak én... Jó, lőszert szedek fel, mert nincs lőszerem. Ja, van már valami. Jönnek már. Ott jött rád. Nem jött rád? Hát vagy láttam kiszaladni, hogy te szaladtál, lehet te szaladtál. Ja, az a hülye meg nem vette észre, azt itt voltam előtte. Ne, rád volt izgulva, csak téged akar. Ott hallom téged, nem tudom, Westernből. Nem tudom, baby, én jó hallottam magamat vissza, letesztelem, de várj, én letesztelem magam kíváncsiságból, jó? Hol már azt én... Várj, már letesztelem magamat, mert... Settings... 1, 2... 1, 2... Én magamat nagyon jól hallom vissza. 1, 2...
Egy, kettő. Nem tudom, én jól hallom magamat vissza. Én tényleg jól hallottam, de nekem túl halk. Hát akkor te húzd, csinálj valamit, akkor lehet valami le van, vagy a játék, vagy a Discordnál vettem, mert Discordnál engem le tudod csendesíteni. De nem tudok sem még itt a kombatba folyamatosan. Jó, vannak, megcsináljuk utána, várj. De nem csinálom meg hogy akkor nem mondom semmit, érted? Jó, nyugodj le, várj, megcsináljuk azt a missziót, azt utána beállítod. Jó? Hát megyek oda mellé. Na jó, hol vannak? Jön mögénk. Jön a szambázogat. Ha megint akkor jönnek, és mindig jönnek anélkül, hogy hívnak őket a faszomba. Ingyen van valami. Megölted? Az ott van fent az a... Az bent van a hogyjárban. Ott van fent, látom múlva. Így behúzza a fején. De adok fel neki egy gránátot. Azt akkor el fog onnan szaladni. Kivöldözöm én onnan. De kijött. Már lövöm azt a hülyeséget. Nem tudom, jönnek még? Azt hiszem jönnek. Lássuk, mi a probléma itt a szarnál. Várj, már vége van? Még nincsen. A Discordnál nézd meg, lehet, hogy nagyon le van véve a hangom. Én most hallgattam vissza magamat, én jól hallom magamat vissza. Nézzük, mondom, nem tudom. Eddig működött jó, vagy nem? Tehát azért mondom. Most jó? Igen. Beszél. Azért mondom, hogy te vettél akkor valami mikrofon, beszélt hangot. Nem, a mikrofonban vagy a kaszkámban meg csak a hangzás. Azért mondtam, hogy nem állítottad át a izét, azért mondtam, hogy ott van a probléma, mert izét is át kell állítsad az alapértelmezetet, ne a kaszka legyen, hanem a külső. Mi vakított már nem megint? Jönnek a robot. Ja, belevilák lézer, aztán nem bejönni. Mi gyulladt fel? Lágszoros vagy mi a tökön? Ilyen laggyőzkre. Ja, rá engem ez mint elvakultam, azt nem tudtam megmondani. Mi a videó? Minden lag. Meg. Ez megvan. Jött, hogy hívják is. De van olyan csuszli van. Ja, megdögött. Van még bent egy. Ez igen. De jó helyre dobnak, mindegy. Nyilván tudály.
Gyere vissza egy kicsit, nagyon közel van. Hát jönnek ő. Nekem a fegyverben ezt kell csinálnom. Ja. De tudom, hogy csináltatok el. Van, azt hiszem megvan. Van. Ez még az eleje, és még lesz még nehezebb része is, ide nekem. Mert ez igazából ott kell szó mennyisülnök, érted? Ez nehezebb, mint a normális. Hát azért állítottam át a nehézséget. De alapban már normál erősebb lesz. Nem, átállítottam legnehezebbre. Én értem, mit beszélsz. Értem azt is, amit te mondasz, csak mondtam, hogy itt van... Ez Magician és Finn kell szó, érted? Ez nehezebb. Értem, hogy kicsivel több HP van az ellenfélnek. Nem több HP, hanem nehezebb. Mások az emberek is. Már inkább több HP van, én azt tapasztaltam. Az adja meg a nehézséget. Jobban bírják a lövést, többet kell beléjük lőni. Várj, hol kell tovább menni? Itt jössz be, igen. Push forward. Van kikértem még lőni, vagy... Itt az a kábel. Ja. Várj, megkeresem egy pillanat. Nem. Ide jön a kábel. Gyere ide! Megtaláltad? Gyere ide, Fifi! Azt mutassa a pontot az ajtón be, nem? Oké, most van. De azért mind nem engedett, miért nem engedett azért mind? Mindkettőnk itt kell tudna lenni. Ja, én felmászok ide. Feljövök ide magaslatba. Anyád. Ja, te ott vagy? Égjelte nyomorék. Ouch! Dobolt fel egy gránátba. Feljött, anyádos. Aha, bejöttek a csomó. Tudom. Mi az Isten? Aha. Ja, én elfelejteljátok a fedezék módot használni. Hát a hányit a cigányköröket rakjál, nem van. Jaj, dögölj már meg. Mászik felé. Felmászott hozzá. Oké, köszönjük. Most meghaltam? Egyet még láttál, akkor azt megölted. Van valahol még. Valahol még. Most jön a betűnő. Ja, de jó, itt bejött robotzsaru. Igen, bejött még.
Az utolsó fázsban nehéz lesz megcsinálni. Bejött Robodzsa. Ilyet Tudom, látom. látom. Foglald Foglald le, le, amit amit kicsit kicsit szétlőd szétlőd őket. őket. Bazd meg. De ebben a játékban sokszor van akkora hülyesség, hogy bazd meg. Ouch. Aha. Ja, jó van, most értem most már mi történt, ez mint a lesok. Aha. Ebben nincs lősz. Ennyi nem lesz lőszerem. Megképzelem. Javacsok fegyvert, milyen már nincs lőszerem. Most ott van az erősséget. Ó, még jöttek. Itt sok a HP-juk. Annyi az egész, meg nagyot sebezne. Ó, te meg feljöttél? A kis pisztoly. Szerintem annál lesz lőszer. Ugye? Felgyúlott az a... Olyan sok HP-ja nincsen már. Nem tudom, a kis pisztoly nyomás. Ugye, mert jön feléd valami. Igen, robotikok van. Leszedtem. Vagy egy ilyen robotikás stal. Már még vannak ketten. Láttam. Dobom nekik a... Egyik már megvan. Van itt még jobbra is egyet, hallottam a hangját. Hát te meg honnan a bánatból jöttél? Ó, jössz fel? Gyere a papához. Ja. Megvan minden. Igen. Na vagy csak fegyvert vissza. Szedjük fel lő. Na, már. Hogy? Lőszer kell inkább. Az. Vaj, jöttem fűferek. Jó, sok lőszer meg. Van két fűfer, hallod a lőszer. Ja, Ja, itt meg, az ajtó. hát de én szedem fel a lootot, mert dobott egy csomó. Úgy is lehet csinálni. Jó. De azért még lehet, hogy kell. Igen. Igen. Hol van először? Gyere Gyere el. elfele. Látod a Nem, ott fent. fent van a Pillanat, csak van itt fent. Ja, van itt fent. Ja, megvan. Nem kell, tele vagyok. Jó. Ja, Most most tele vagy, nem full. Azt hiszem fullon vagy. De fullon vagyok. De Mindig mindig a a kitten kitten látod? Itt van a fűfer, mindig vannak. Mert volt loot is, azt szedtem fel. Igen. Na itten, vigyázz, itten. Nehéz lesz. Ups. Dikka majom. Várjál, majd jönni. Igen. Igen. Ouch! Ez van. Én szavaz, baby, én mentem csá.
Szedd össze magad! Várj, megpróbálok valami. Jönnek utána? Jön. A torkon lőttem, várj, mindjárt feléreztelek. Azt sem tudom, hogy itt vannak még? Minden. Itt van. Kurva nyugodtan. Bejöttem. Itt miért nem tudok fedezéket használni az ajtó mellett? Nem lehet. Hát pedig lehessen már. Hát. Nem lehet, Csabi. Ez egy hülye megoldás. Váltsa fel fegyverpozíciót. Ez egy hülye megoldás, mert minden soroknál lehet, csak pont itt a bejárati ajtónál nem, ugye? Anyátok. Oh, my baby. Kocsi ott van. Itt van. Becsaltam őket, még kitalálnak, úgyis elég hülyék. Szuper jól csináltad. Ez az. Nem, már menjünk rá. Ketten vannak pillanatra. Hárman. Itt van mögötte. Megvan. Drone. Ott van még egy nyomorék. Megvan. Jöttek megint. Ide bejöttek, hogy izénél jöttek. Ja nem. Ott a masizónában itt, most már nem Ja, most jönnek be, várjunk. Jó, van, jönnek be. Itt nagyobb esélyünk van, hogy több pozícióból tudunk támadni. Ahol jött izé is. Ajajaj. Sikerült meghalni megint? Pillanat, várjunk, megyek fel. Minél jobban visszamegyünk, annál jobban jönnek rá. De nem, ma itt nagyobb esélyünk van túlélni, mert több a fedezék, mint ott. Tudom. Van. Várj, mert van a... Hátadnál. Glán, ez a nyomorék, jó, ez a gránátos. Van egy healer. Ja, azt meg kell. Mögöttem azt hiszem. Itt van mögöttem. Van egy szarfaszú gránátos itt valahol. Kéne keresni. Azt hiszem megvan. Hát, annyi a kur. Ja, az a robot. Nem, a robot az. Kurva, fejleszteni valami egy healer, valahol a francia.
Hol van? Azt kéne leszedni. Nem tudom, mi nem tudtam volna. Megvan, most lövöm. Most lövöm, látod? Ott van. Igen, látom. Kurva, igen. Megvan. Megdögöl. Ja, az is mert van még... Ja, fel. Azt hiszem ennyi volt, nem? Nem, van még egy. Hol van a fel? Ja, ott van, várjam, az kint van, kívül van. Aha. Megvan. Meghalt. Jönnek még. Akkor menjünk vissza, én jöttem lőszelé. Fent több esélyünk van. Tudom. Van egy healer, vigyázz. Hol? Van egy drón, hol van a healer? Nála 9 órán vagy ilyesmi. Ja, Ott van. az anyján, de hogy nem hallottam, hogy felmász? Van fent, ez sniperes? Hol az anyádba szaladsz? Azt hiszem, még mindig van? Most jönnek. Jönnek már. Jönnek, igen. Majd jött be velük a healer, azt lőjük. Ott mászik fel. Látom. Dögölj már meg. Jó, leugrott a hülye meghalt, jával. Öngyilkos lett inkább. Megvan. Még mindig van? Igen. Hol van? Te látod hol van? Igen, itt jöttem már meg alattam. Alattam, el vannak. Jönnek még olyan? Ennyi. Ne, elmúltam. Mehetünk tovább. Kíváncsi vagyok, hogy visszük végig ez a pályát. De reméljük végig. Hát mennyi van még ebből a pályában? Csak. Most vagyunk az elején, 20-30%-a. Hopp, jó. Itt volt valami géppityú benne. Jaj, mentali fog. Jani, berúgt az elmúlt, mint hál. Már honnan fognak jönni? Erről. Menj oda. Itt van oldal. Jó, mit csinálják? Én oldalamon is vannak, baby. Azt lőjük, amit jönnek felé. Ó, de miért jössz ki fedezékből sokszor? Ja, van, megdöglött izé. Ugye?
Igen? Kurva, Kurva, jó. jó. Jönnek még. Tudom. Aha. Ott ez a gránátos nyomorék. Már kikergetem onnan. Gránátos lőjön. Látod? Igen. Igen. Meg van egy felőled balra. Látom, Lassan nem is kicsit. csak az Gyuri Gyuri felül felül van. van. Lőjed, Lőd, amíg amíg nincsen nincsen fel. felügyelve. Egy mindegyik fel. A gránátot. Kikergessük. Nem baj. Jó. Dögölj már meg, állj elébe úgy! Ha megvan a gránátos kurva anyja. Aha. Van egy aknavetős valahol. Tudom. Ott van. Kurva. Kurva. Az aknavetős kéne lőni. Azt. Meg itt van a pont mellette. Ja, szét lehet tenni a gránátot, jával. Azt Nem nem bírsz bírtam szétlőni. lőni. Én is lőttem, ahol az érdekes, az még. Nem a Nem, granát, nem, viad viad ott van. ott van. Látjátok. A gránátoshoz kikergettem. Jó, meghalt a gránátos, megöltem. Hú, de van még egy? Igen, Igen, már már megmondtam. meghatod is. Vannak még? Ennyi volt, kitiszt. Hogy csak Megvagyunk, hogy nincsen. Mi a faszom? Valami lő, baby. Igen. Látod, azt szedjük már. Előtte Előtt a a drónokat, a kicsit kicsit a robotikát. Ja. Ahol nem basszam a dízelnékes ennyi páncél, jó. A A robotikát, robotikát Ezt értem, baby, de a faszom kicsi drónnak is ennyi, hogy hívják, jó. Tédek a kicsi, az enyém a nagy dagidő. nem, nem, a az kicsit. Értem, azt is lövöm, de ez meg gránátozik. Én értem. tudom, Tudom, az hogy meg. meg. Az nem tudom menni. Túl Túl erős, erős és nem nekünk, azt hogy Nem baj az, gyere, támasz fel a tudó.
Te is meghaltál? Respawnoljunk újra. Újra Ezt respawn. az egész hogy hívják. Igen, misszió? Kurva anyja. Már akkor lentől veszem a Valaki lehetőséget. Kihívás, challenge, készen van. Akkor Ha menjünk. én be én kell be kell tegyem tegyem a a várral a a GRM-et, GRM-et, az az Redri, Redri, ami amit nekem nekem kedvező. kedvező. Nincs. Ez túl Ez nehéz nehéz nekünk nekünk ezen a ezekkel a GR-eken. GR-ekkel. Át Át kell kell modifikálnunk az modifikálnunk az egészet. egészet. Oké. Várj, már én hozok egy kávét magamnak. Bekapcsolom a Megvan. kávéfőzőt. Kész Kész, vagyunk, mehetünk. mehetünk. Így már Így van már van esély. esély. Jaj, dögölj már meg. Az is Az úgy is sem újság volt a volt a Guardian, Guardian, ilyen poisonális poisonális mostan. Helikopter jó Helikopter jó most. mostan. Kell Kell nekem nekem még. még. Ez hírrel érzem valami majat. Jó. Ott van. Hol vannak meg? Nem, elmegyek kávéért. Kávéért. Egy perc is. Oké.
Még ott föl megnézik a lootokat. Inventory. Még félsővel. Vagy nem? Jöhet. Várja van. Mindjárt megyek, várjam egy kicsit. Addig ne indítsd el. Mindjárt lefelé a kávé. Nem Egy vagy, Gyere ide, és addig ledarálom őket. Jó, megyek a kávé. Jó. Meghaltál? Én Én nem. nem. Nem, itt vagyok, mehetünk. Oké. Helyek fel a szokásos helyre. Oda Gyere gyere ide ide a a zónához. zónához. Oké. Oké. Várj, hogy ne lőd el magad, használjunk a gránátot. Vagy nem vett, jól kapta. Fasz. Égjél, Gani! De lassan száll ez a gránát. Ez igen. Ez most komoly. Nem az a vicc, látod, hogy hívják a kereszt, azt tudom, mint a falon esett volna keresztül, de tök mindegy. De nagyon vicces a jelenet van. Az egyikről lerobbant a bugyi. Még jönne. Jönnek Jönnek még. így. Itt van izé. Remélem Vagy, első vagy. az meghal. Én hájtott cigány, az igen, hogy átbukfencet. Izével 200 kg ruhával. Akkor a buffenc az nyomod majdnem leesett. Nem tudom, a hátán lőni. Ja, a hátán szét tudtam lőni, hogy megy a HP-je. Ott háttalál nekem. Aha. Aha. És itt van az a kurva darú. Jó, meghal. Jött még egy. Még egy. Hol van? Ja, ott van, látom. De már De már szétlőttem. szétlőttem. Ha vannak ott, jó van. Jó, nincs lőszerem ebbe. Ó, ebből csak ennyi lőszer van, mi a fasz? Hova szaladsz? Jaj, melyik lőszeré? Oké. Elfogyott. Először Itt volt. Tudom, csak felmegyek oda az oldalra, mert most nem tudod, valami jó cuccot meg kilúttolom ott, ami van. Ja, Ja, igen, igen, van. van útok, mindent Azt nem tudom, hogy ettől lesz nagyobb gépfegyver, nem? Nem tudom, az előző meccs, amit felszedel, az megmarad? Tessék? Akkor meg,
Az előzőben, amit meghaltunk, úgy felszedel, az megmarad, vagy Igen, elveszik? igen. Az megmarad, akkor jó. Amit Amit felszedtél, felszedte, az van a tiéd. Szerintem csalogassuk be őket. Most Most csinálom. csinálom. Jössz? Akkor. Nem. Be kéne őket csalogatni. Több az esélyük. Hát ez a különböző ugyanúgy bukfencen, csak az előző is az a különböző, sokkal több a HP-juk, ennyi az egész. Ez adja meg, hogy nagyobbat sebezni. Ez adja meg a nehézséget. Jönnek, Jönnek, jönnek. jöttek. Észrevette, hogy a hátánál vagy. De milyen lassan fordul. Jó, de ezek is az. Mondjad? Mondjad? Valami hírelő őket. Kész. Megvannak. Látod, ezt a GR különbséget? Hát azt jelenti a GR különbség, hogy itt kevesebb HP-juk van. Még nem sebeznek akkora. Nem, az a különbség a GR, hogy nekem megvan most a Mind Changer, nem a Second. Ezt értem. Na, lőd, addig én szedem az utat. Oké. Kurva anyádat. Sniperos köcsög. És oda megy, mert akkor miért nem robban fel? Healerőt kéne lőni. Oké. Most jön a drone. Igen. Csak a Csak a drone drone lőd, akkor jó? jó? Szárnyat lövő. Arra lőttük a nagyobb. Ennek kéne a gránát. Jó, fölé. Nem jó. Ouch! Úgy lőtt, mint engem, pont úgy, mint téged. Mindjárt elolvad a fegyver. De De hogy hogy van van oda? oda? Hát ez... Hát nem sok így az olvadást.
Jaj, eszem egy csaló nem tud keresztül menni, ez a szar. Jön még valami? Vagy ennyi volt? Igen. Ja. Nem. Nem, oda kell menni a izéjen, utas. Pontosan. Pontosan. Még Még van van elég. elég. El kell El kell fogni a fogni a tankért tankért is. is. Mi a szar, hogy került ez ide? Ja, az itt volt a víz, hé. Lőszér kéne, az nem nagyon megy. Gyere, Gyere, még még itt itt van van vissza. vissza. Hát most jövő Ez nem. a Ezen a részen részen a a pozícionálják pozícionálják magadat. magadat. Megyek ide fel. Hát, Hát, oké. oké. Na, az vérzik. Jó. Hogy jöttek ki pont alatta? Jaj, de még szaladsz felém, de eszed a bolyog. Jó, volt ez pont mögöttem? Ez így nem ér. Ouch. Ki a Ki a faszom faszom rakétázik van rakétázik van megint? megint? Nem Nem lehet, lehet, hogy hogy az az van volt meg. meg. Ki Ki a Ott van fent, ott, ott, ott. a sniper, az szólt. Ó, Ó, Istenem. Istenem. Szaladjál! Meg. Aha. Semmit. Mondom, beszaladok ide, hogy ezt a faszapot szobassam meg. Nem. Sniper Sniperes az szétszétszétszétszét. Csoda, hogy Tudod, nem kezdtük kezdjük újból. újból. Elég van az erején. De én akkor váltok pozíciót, mert akkor annak a sniperesnek, mert innen mögöttem spawnolnak, jönnek helikopterrel, azt tudom. Ezt oda feldobom, és akkor... Ja, aludj már, ne! Jól aludt. Hol van az a gane? Várj, honnan lő? Honnan lő már? Nem tudom. Most Hogy ahogy hol volt, vagy, ott vagy. beküldött Látod közé. és És aztán aztán Nem kerültek be, mert itt jönnek be, ahol ponton vagyunk. mi az? Itt van, né, itt a gránátos. Ezt a kell. De nem sorat már sok HP-je. Ah, ne, lefognak, bazd meg, hogy rohadnának meg. Erre, baby. Meghaltál? De mondtam, hogy az ott nem jó, gyere ide, ott van, én vagyok. Várjál. Hol van? Ott van, né. Ja, veri, mert előbb esik egy kurva lámpa, az felfogja az egész lövést. Fasz meglátod. Szerintem hajnal hamarabb mert Várjál, megoldjuk. még az az a szakít a Ja, meghaltam. tudom, ezek erősségével taktikai. Nem, az a rakétás kéne lesz, a rakétás majdnem megöltem, csak az van ott valami faszom szar sárga cső, vagy nem tudom, valami szar lefolyó, azt amiatt nem tudtam megölni. Mert majdnem meg tudtam lőni, meg elében robbant valami szar lámpa, és akkor nézem, hogy miért nem megy a HP-ja,
Nézem, hogy miért nem megy le a HP-ja, és akkor lövé be, az tunkolja az egész lámpába bele a lövésnek, ez ilyen vicces volt. Ebben is van hibákat. De ott, ahol te mész, az ott nem jó. Ez itt legyél, ahol én vagyok, mert nem tudnak megint kerülni. Mondom, az nem, hogy Nem, hogy nem jó, hanem ez egy másik alap. De miért nem szaladsz, egyszerűen nem értem. Na jó. Itt fog mögöttünk kijönni, itt pont fent, várj itt át, azt... Tehát feldobom nekik a gránátot, Nem jó, Nem jó, hogy így más egymás mellett legyünk. Jó, de... Hát ott nagyon jó vagy, látod? Ugyan itt jönni. Mindjárt ott van, fölötted fog kijönni a gránátos. Tudom, Tudom, hogy hogy képzelhetem. Oda dobd fel azt a... hogy ott kéne majd. Most nézzének. Ja, elvérzem. Most jött ki. Igen. Nyomom néki, hogy hívják ott? És ez a szarcső, ha nem lenne ottan, annyira jó lenne. Hozzá. Ja, most pumpálom bele a lőszert, amennyit kibír. Lövöd, mert felgyújtotta maga. Lövöm. Ja, van, megmond, ez mindjárt jön még egy, jön egy gránátos. Most jön a gránátos. A gránátos kéne lőni, ott van fent. Maradj már. Ott jönnek, ahol jöttünk, tudod. Igen, azt látom, ott van a gránátos, azt lőjed a... Megvan. Ja. Zelit. De ezek izéltek, mert nem ezen. Tudom. Nem jó, Itt van alattam ez a rohadt kutya, nem tudom használni a képességet. Rossz pozíció. Nem értem, ez igazából másik. Megcsinálom. Jönnek a drónok. Nem, azért mondtam, hogy gyere ez oldalra át, mert pont mögötte spawnolnak be mindig. Azért mondtam, itt nem tudnak mögéd jönni. Nem. A gránátos. Van még egy. Van egy valami. Itt van ott, várjál, mindjárt megölöm. Megvan. Hallod Isten? Rohadt köcsög. Valami van, vagy mi robban? Ott egy izé elit mögötted, mi az? Ez az elég, vigyázz. Jaj, Ne! Segbe rakod, segbe. Hopp. Ez egy szuperelit, vigyázz, ez hébe húba jönnek. Várjál. Vigyázz be, ez one-shotos. Egy és meg vagy halva. Aha. Megint szétcsapni. Égért a nyomorék. Szuper, vigyázzál. Visszahílom magát a kurvanyját. Észrevettem.
Ja, ez kifogyott. Ez is kifogyott. Ah, kurva Kurva anyád! anyád! Aha. Tudod, hogy Tudod, hogy öl. öl. Ez Hát nem az a durva, ebből beleengedtem egy egész tárat ebből a szarból. Most azért, én értem, legyen valaminek HP-ja, de... Nem, de ez szuper. Értem, akkor beleengedsz ebből a szarból. Ezt a Meg megölt, ott ott van valami okosod, okosod, de Hát mindjárt megöljük, nem? már nem már nem kész. kész. Csak így hébe hébe-hóba feltűnik a feltűnik a mappán. mappán. Á, És ha nem És ha nem vigyázol, vigyázol, akkor akkor ennyi. na van akkor. mindegy. Majd Majd máskor máskor lesz lesz majd majd figyel. szétcsúszni a Szétcsúszni fejét. De meg ha nem healelt volna, akkor megdögölt volna. Mögöttünk? Majd várjál. Nem, előttünk, jó. Bocs, Jön megint. A hátunkban. Van itt bent valami? Igen. Fegyver meg Fegyver meg egy egy kis kis szar szar valami. valami. Már egy pillanat. Hát nem engedem most kicsit. Vannak bent a lite? Van egy Van egy picit picit csak. csak. Hát én nem Aki nem ezt ezt akartam akartam volna volna baszni, ez baszni, nem ez az nem én. az én. Istenem. Istenem. Hát mi nem akar nálad is még? Nem A a GR-ben, GR-ben nem a igazi igazi volt, volt, az a másik volt. volt. Kurva Kurva anyukat. anyukat. 999. Oké. Oké. Hát kezdő Kezdő ütemen ütemen volt, abból volt, a abban a szériában, szériában, ott ott mondtam én mondtam én nekem. neked. Hát Ott fel volt a kuffer. Nem tudom, nem engedek. Megvárja én is és lemenjek. lemenjek. Van ott fent valami érdekes? Aztán. Most valaki elfinge magát, azt meghol.
Ha, megbaszta az ára. Ja. Azt te hon vagy most, akkor mi nem segítesz? Hát Hát most te most nézel a nézem a sátrat, én sátrat, nézem én a nézem a sátrat. sátrat. Aha. Legyen már Legyen már vége. vége. Na, skip, jó. Szerintem ellopta a pizzát, vagy valamit, nem tudom, jól lenne. Jó van, akkor most utána kell gondolom menni. Nem, Nem, kb. vége. vége. Ennyi? Igen. Igen. Hát akkor. Na itt valami loot, érted? Itt van Itt van Ibrahim, gyere Iben, el. gyere el fel. Ja. Ből, na égetőt kaptam. Sogdát is. Kaptam valami, hogy várás. Ja. Ezt kapom. Livaréna, na várjál. Hagyjuk el. És bemegyek a safe house-ba. Uah. Azt hiszem Kiemelkedett kiemelkedett valamit. valamit. Minden Ne, annyi Annyi is sír. Na jó, van, majd később akkor. És van szerintem még van. egy kis Később, dolgom, azt később. elintézem, azt ennyi. De beszélünk majd később. Én felmaradok Discordon.